Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a lelkitársaknál, mit lehet róla tudni, és akkor elmondom, hogy a lelkitársak az én értelmezésem szerint azok lehetnek párkapcsolatban lévők, lehetnek szülő-gyermek viszonyban lévők, lehetnek munkatársak, barátok, iskolatársak, tanár, tanító, diák, szóval bármilyen relációban lehetséges lelkitársi kapcsolódás, és a lelkitársi kapcsolatok azért jönnek az életünkben, mert valamiben segítenek nekünk. És akkor a segítség nem mindig azt jelenti, amit mi annak gondolunk. Segítség az is, hogyha egy olyan elviselhetetlen anyóst kapunk, aki megtanít bennünket a nehézségek elviselésére, mert előtte esetleg mondjuk elég szabadszájúak voltunk fiatalabb korunkban, és az anyósunk és a családért való aggodalmunk megtanít bennünket arra, hogy hát fogjuk be a szánkat. És ő is lelkitársunk, és nagyon nagy szolgálatot tesz nekünk, amikor ezt a feladatot ő elvállalja. Szóval nagyon-nagyon különbözőek lehetnek a lelkitársak. Ezek lélekszerződésen alapuló kapcsolatok, tehát azt lehet erről tudni, hogy ez mindig, minden úgymond le van beszélve, le van zsírozva, ki, mikor, mit csinál, és ott az improvizálás az megengedett, mondjuk így a közte lévő dologba, a cél meg van határozva, hogy mit kell nekem, neki, mindennyiunknak megtanulni. Úgyhogy erről szól a lelkitársi kapcsolat, és innentől kezdve én most nem határozom meg, hogy ez milyen típusú, bár általában párkapcsolatra szokott kijönni, de most akkor hozzá is kezdhetünk, hogy ez a lelkitársi kapcsolat, ez milyen állapotban van most, mit lehet erről tudni, ez a lelkitársi kapcsolat milyen állapotban van, hogyan vannak ők ebben a kapcsolatban, és úgy szeretném kérni, hogy akik nézik a videót, akkor számukra adjon ez a lehető legtöbb információt. Ezt kérném szépen most. Úgy nézem, hogy ez a kapcsolat elég sok akadállyal küzd, legalábbis az, hogy örüljetek egymásnak, hogy megéljétek az örömöket, hogy jól érezzétek magatokat együtt, lehetséges itt féltékenység, de olyan félelmek is, hogy mi van, ha a másik nem is akar engem. Lehetséges olyan félelmek is, amikor egyik vagy másik fél mondjuk függőségtől szenved, és az attól fél, hogy azt nem tud attól megszabadulni, vagy nem tudja eltitkolni a másik személy elől. Szóval itt ez volt a kérésem, hogy leginkább segítő legyen ez a hivetés, úgyhogy elég sok verzióval indulunk, de megnézzük, hogy akkor mit tudhatunk meg az ellenséggel összefüggésben, milyen akadályok, problémák vannak még itt, azon kívül, amit elsoroltam, vagy azok közül. Hát lehetséges, hogy például arról is szó van, hogy az, hogy nem tudnak találkozni a felek, az azt is jelenti, hogy mondjuk ők most teljesen külön vannak egymástól, befejeződött egy ciklus az ő életükben, és ahhoz, hogy egy új induljon,
ahhoz bizony egy érzésvilágot hátra kellene hagyni, valamelyik személyt megbetegítő érzésvilágot hátra kéne hagyni, vagy, ami a másik verzió, az az, hogy jelenleg nincsenek együtt, és a beteges méreteket öltő mély érzések, azok arra fogják sarkalni valamelyik őket, vagy mindkettőjüket, hogy felvegyék a kapcsolatot, és a kapcsolatukat egy másik szinten folytassák, vagy egy újrakezdés jöjjön közöttük létre. És akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a féltékenység. Itt még mindig két verzió volt, tehát ez a féltékenységet jelenti-e, vagy a félelmeket, melyiket jelenti. Úgy látom, hogy itt a férfi jelölő személynél rengeteg, az ő fejében vannak félelmek. Félelmeket jelent egyértelműen, félelmeket, amit mondtam itt az előbb, hogy lehet az is, hogy az ő túlzott ragaszkodását, a függőségét azzal nem tud mit kezdeni, de itt ez alapján pedig az eltávolodását egy kapcsolattól, vagy a veled való, tehát a lelkitársával való kapcsolatnak a távolsága, az benne mély lelki átalakulásokat hoz létre, vagy idéz elő, és megijeszthetik ezek az átalakulások. Főleg, hogyha már régóta voltak benne ilyen vágyak, és akkor egyszer csak azt éli meg, hogy kezdi elfogadni azt, ami ellen mondjuk évek, évtizedek óta tiltakozott. És akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a bíró. Hát, itt mind a három. Tehát itt a félelmeit az is táplálja, hogy mi lesz az anyagiakkal. És ez nagyon érdekes, hogy az anyagiak mennyire fontos az életünkben. És az anyagiakat nem csak erről értem, hogy a pénz, meg a vagyon, meg az autó, meg a nyaralás. Az anyagiak az is, amikor gyógyszert veszünk a gyógyszertárba, ahelyett, hogy még mikor csak így kezdődik a vérnyomás probléma, és ahelyett, hogy azt mondanánk, hogy nézzük már meg, hogy mitől vannak bennem feszültségek. Miért nem, és imádkoznék ez a Teremtőhöz, és most bárki engem meg akar gyanúsítani, hogy milyen hülyeségeket mondok, én tudom, hogy honnan hoztak vissza, és orvosi leletekkel igazolva. Tehát, hogy így van, ez mindig az, hogy mire képesek, ha valaki kér, és úgy kér. Szóval ez is az anyagi világhoz tartozik. Az, hogy mennyire ragaszkodunk az anyagi világi dolgainkhoz, és nem merjük magunkat átadni a Teremtőnek teljes egészében, az életünkbe tud kerülni. És ilyen módon is meg tud nyilvánulni, hogy inkább így viszonyulunk. Láttam a daganatos betegeknél egyiket is, és másik verziót is, azt is, aki ragaszkodott a hagyományos orvosi kezeléshez, és azt is láttam, aki azt mondta, hogy nem, köszönöm, én hiszek magamban, és hiszek, miben is hitt az én apósom. Nem tudom, hogy miben hitt, de ő abban hitt, hogy ő nem hajlandó
az orvosoknak alávetni magát, és még 15 évet élt. Neki volt hite, pedig egyébként nem volt Isten hívő, ő csak elhitte azt, hogy neki a felesége mellett támaszként ott kell lenni, és ő ameddig férfi, addig ő nem fog elesettként mutatkozni a számára szeretett személy előtt, és ez volt az ő hite, és ez bőven már nem anyagi világ. De akik meg nem így vannak, azok pedig sokkal jobban bíznak az anyagban. Szóval ilyen módon is lehet értelmezni az anyagi világot és a hitrendszert is, és ez a személy is valamelyik, mindegy melyik őjük, ezt is jelentheti a bizonytalanság, hogy nincs meg benne a hit, hogy amit ő akar, azt meg is kapja. És a hamisságot kérjünk szépen. Hatalmas változást idézne elő, hogyha ő ezt így nem félne tőle és bevállalná, viszont azt is tudja, hogy ez egy nagyon hosszú ideig tartó szomorúságot is okozna valakinek. Amit persze megint csak nem biztos, hogy bevállalunk. Szóval, hát így vannak ők, úgy látom. Úgy látom, hogy így vannak. A legnagyobb problémánk az, hogy olyan keretek közé szorítva éljük az életünket, hogy mondanak egy mondatot, akkor mi annak úgy gondoljuk, hogy tudjuk az értelmét. Pedig lehet, hogy van neki 3-4 értelme is annak a mondatnak. Lásd például, ott van a Biblia, az egyházak mondanak egy értelmezését a bibliai szövegeknek, ha megnézzük a másik egyháznál, akkor ők már másképp értelmezik azt a bibliai szöveget. Ha megnézzük a keleti vallásoknál, amiknél hasonló bibliai szerű történetek vannak, ők is másképp mondják, és mondjuk lehet, hogy én is másképp látom már azóta. Úgyhogy ez a legnagyobb bajunk, hogy annak idején bekereteztek bennünket, hogy így értelmezzünk dolgokat, és közben meg kiderültek, hogy rengeteg minden másképp is lehet értelmezni. És megnézzük, hogy ők hogy értelmezik azt, hogy a másik milyen a másik szerintük, mit gondolnak róluk, milyennek látják, milyennek élik meg a másikat, milyennek látják a női lelkitárs, milyennek látja a férfit, 2 kérek rá, és a férfi milyennek látja a nőt. Na jó van. Hát a nő azt látja, hogy nagyon értékes az ő férfi társa, és nagyon belendítette a dolgokat. És akkor megkérdezem először itt, hogy mi ez az utazás, mit lendített be ez a férfi. És a pénzre is kérnék szépen. Hát amit belendített a női fél szerint, az a múltban az, hogy ahogyan megismerkedtek, illetve az is lehet egyeseknél, hogy ahogyan ő azt hitte, hogy tudja, hogy mi a szerelem. És akkor ez itt jön ez a lelkitárs, és akkor megrázza, és azt mondja, hogy haló, hát nem az a szerelem, amire te gondolsz, hanem egy egészen más dolog, itt vagyok én, és én vagyok a szerelem. És ennél fogva a női lélektárs ő egy hatalmas értéknek élte meg ezt, hogy ahogyan ő odaállt elé, ahogyan ő
megmutatta neki, hogy bizony másképp van. Na és akkor itt ez megint, hogy mennyire passzol, amit az előbb mondtam, hogy keretek között éljük le az életünket, mert elmondták nekünk, hogy miről mit gondoljunk, és itt jön ez a lélektárs, és megrázza a másikat, és azt mondja, hogy én most mást mondok neked, és akkor mind a kettőjüknek ez nagy érték. Igaz, hogy ez nem lehet csak úgy egyik pillanatról a másikra elfogadni, átkeretezni, nem lehet csak úgy egyik pillanatról a másikra azt mondani, hogy ja, hogy eddig én nem hittem a teremtőben, de akkor holnaptól hinni fogok. Tehát ezt így nem lehet, ezt így nagyon, hát elég nagy trauma kell hozzá mondjuk, hogy ezt megtörténjen, de alapvetően nem így működünk, hál' Istennek, hogy azért van többre lehetőségünk, és olyan, mintha ilyen nagyságrendű változást idézett volna elő benne, amikor ő találkozott a lelkitársával, és ezért érzi értékesnek. És akkor a férfi részéről az látható, hogy nagyon-nagyon szereti a női társával való beszélgetést, a kommunikációt, az együttlétet, élvezik egymás társaságát, nagyon örömmel élik meg azokat a pillanatokat, amikor együtt vannak, és az üzenetre kérnék szépen. És az örvendezésre is kérek. És mind a kettejüket elgondolkodtatja az, hogy ők úgy élik meg, hogy ők egy pár, viszont ha arra gondolnak, hogy ők külön válnak és külön vannak, az mind a kettejüket nagyon elszomorítja. És még azt éreztem itt, amikor raktam ki a lapokat, hogy ők olyan lelkitársak lehetnek, akik nem vitatkoznak. Hogy amit itt is mondtam, hogy jön és akkor mutat valami újat. És akkor itt meg azt mutatta meg, itt azt látom ebből, hogy azt mutatta meg egyik a másiknak, hogy lehetünk mi, vagyis lehetünk kapcsolatban, és nem veszekszünk például. Tehát, hogy olyan jól kiegészítjük egymást, és még hogyha vannak eltérő dolgaink, amit mi másképp éltünk meg együtt, meg mást akarunk, akkor is azt, sőt, ha másik feldühít, akkor sem úgy reagálunk rá mondjuk, mint egy előző kapcsolatban, hanem érdekes mód teljesen más. És itt ezt érzékelem, hogy ez is egy olyan dolog, amit a női fél mutatott meg a férfinek, és ettől hát különlegesnek érzi így a kapcsolatát a nővel, és a gondolatait is, és talán reményt is adott neki arra, hogy van más út, és van más lehetőség, mert ő megmutatta itt is, meg itt is, hogy van más. Mind a kettő mutatott egymásnak olyan dolgot, amit ő korábban eltérően képzelt el, és akkor most meg ott van bennük a remény, hogy lehet, hogy ezt tudjuk másképp is csinálni az életünkben. Na és akkor megnézzük, hogy mit éreznek, ha már egyszer kijött itt a mély érzelmek lapja. Lehetséges, hogy van itt közöttük érzés. Megnézzük, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Kettőt kérnék szépen. Azt kérném, hogy mit éreznek egymás iránt, kettőt a nő, mit érez a férfi iránt, milyen érzései vannak, és a férfi mit érez a nő iránt.
Hát a nőnél a női fél nagyon szerencsésnek és boldognak érzi magát ettől a kapcsolattól. És akkor most kérnék szépen a hamisságra, hogy mi ez a... Ezt a mély lelki boldogságot érzékeltem belőle, és minden nagy változásra és váltakozás ellenére is, és a szerencsére is kérnék szépen, igen. És neki nem számít, hogy bármilyen nagy akadályok is vannak ebben a kapcsolatban, ő mégiscsak szerencsésnek érzi magát, hogy ez a kapcsolat, vagy ezt a személyt ő megismerte, és hogy ezt az érzéseket is megismerte általa. És ez egy ilyen nagyon mély érzéseket jelent neki. A férfi részéről pedig félelmek vannak, hogy a találkozással kapcsolatban, de most a féltékenységre kérnék szépen, hogy ez mit jelent. És a látogatásra is kérek. Hát az érzéseiben ott van, hogy amikor ők találkoznak, akkor az jön nekem most, hogy ő már akkor fél, amikor találkoznak, hogy mi van akkor, mi lesz akkor, amikor már nincsenek együtt. Mert hogy annyira jól érzi magát vele, annyira örömteli ez az együttlét, amikor ők találkozhatnak, és olyankor képes elfeledni minden gondolatát, és kizárni az életének minden más dolgát, és csak a csodát éli meg ezzel a lelkitársával. Ez így nagyon-nagyon szép érzéseket él meg a lelkitársa jelenlétében, vagy amikor ők együtt vannak. És akkor megnézzük azt, hogy mit lehet tudni a következő időszak energiájáról, mire lehet számítani a következő 1-2 hétben, mire lehet számítani náluk a következő 1-2 hétben. Mire lehet számítani? Hát úgy látom, hogy marad itt a hűség, a kitartás, a mély lelki kapcsolódás, de azért azok, amiket esetleg megbeszéltek egymás között, amiket így úgy gondolták, hogy lefixáltunk, na hát azok mennek a levesbe, és másképp alakulnak a dolgok, de akkor nézzük a tolvajt legelőször is, hogy milyen más jön helyette. Lehet, itt az is szóba jöhet, hogy megbeszélnek egy találkozást, egy randit, és akkor otthon feje tetejére áll a világ, és az egész egy őrült nagy veszekedésbe torkollik, amiben akár az egész család bevonódhat, és innentől kezdve, ha a randi nem is marad el, mert azt még nem tudom például, de hogy biztosan nem olyan lesz a hangulata, mint enélkül a veszekedés nélkül, az garantálható. És akkor nézzük meg, hogy mi itt ez a hűség.
Hát látom, hogy amit mondtam, hogy nagyon akarnak ők találkozni, mert nagyon jól érzik magukat együtt, amikor együtt vannak, kitartóan akarnak, szívből, lélekből akarnak, de néhány esetben, vagy akár több mindenkinél lehetséges, hogy nem előre eltervezett időpontban, nem a megbeszélt időpontban kerül rá sor, mert nem úgy alakulnak a dolgok, nem olyan módon, nem ott. Tehát, hogy valamilyen eleme annak, amit megbeszéltek, az nem úgy fog alakulni, és akkor mondjuk örüljünk annak, hogyha nem úgy is, vagyis nem akkor lesz meg a találkozás, amikor megbeszélték, hanem olyankor, amikor mondjuk az a fél, aki kénytelen ezt így lemondani, az már lenyugodott, és tényleg tudnak örülni egymásnak, mert ha viszont lesz találkozás, az biztos, hogy nagyon-nagyon-nagyon nagyon kellemes lesz, és remélem, hogy ez a kirakás is megüti ezt a mércét számotokra, hogy kellemes volt, örültök neki. Köszönöm, hogy itt vagytok, mert én igenis örülök neki. Köszönöm, ha megírjátok a kommentbe a véleményeteket. Megint egy csomó mindent beszéltem. Bocsánat, jönnek így a odaillő dolgok, hogy például az apósom hogy jutott eszembe, na hát meg az anyós is, ez elég érdekes, de hát nekik is szerepük van az életemben, úgy látszik, és talán valami tanulsággal szolgál, de ha ez így van, akkor megírhatjátok, és örülök neki a kommentbe. Köszönöm a lájkokat és a feliratkozást, és akkor most mondom el, mert az elején nem mondtam, hogy lehet kérni videós kirakást, lehet egyéni konzultációt kérni, lehet karmaoldást is kérni, ahol én az égi segítőkkel, a családi felmenőknél keressük meg, vagy keresem meg azokat a blokkokat, ami megakadályozza az életeteket, és én azt gondolom, hogy minden párkapcsolati nehézségnek a gyökere az megtalálható a gyermekkorban elszenvedett sérülésekben, és annak a feloldása az ugyanolyan fontos, mint hogy a családi karmánkat oldjuk. Ha ebbe pici energiát teszünk, már az is nagyon sokat számít, a káosz elmélete szerint is, úgyhogy én azt csak javasolni tudom, ha ezekről szeretnétek olvasni, akár ingyenesen is a blogbejegyzésben, itt a leírásban megtalálhattok mindent, linkeket, tájékoztató oldalakat, az én elérhetőségemet, és akkor ott tudunk megbeszélni időpontokat is, mindent. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok. Köszönöm, hogy ha megírjátok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!